Ha angyallá nem is, de szőke Loknis bombázóvá változott a Való Világ 4-ben, hatalmas hisztieiről hírhedté vált Éva. Az egykori villalakó, még emlékszünk, több rekordot is beállított. Őt választották ki legtöbbször társai, mert nem akartak tovább vele élni, és ő ment vissza legtöbbször győztesen közéjük, és a legemlékezetesebb örömtáncokat is tőle láttuk. Éva most arra készül, hogy átírja esetleges rossz emlékeinket, és megmutatja vadonatúj arcát. Állítja, annyira megváltozott, hogy rá se fogunk ismerni. Csábító vadmacska vagy fenséges dáma lenge öltözetben. De vajon mit keres VV Éva Amy Winehouse magyar hasonlásával egy fotostúdióban? Ha megfordulsz, akkor így kilátszik valami, és azt énekelni. És már is helyére kerültek a dolgok. Éva a modell, Amy hasonlása pedig a stylist, akinek a merész fehér nemüket köszönhetjük. Lesz itt ilyen kis aranykabátos. És az is melltartó, meg vizél? Comfix. Ez a sok felhajtás most mind VV Éva kedvéért van, aki bővíteni szeretné portfólióját. Ezek a képek még a villa előtti korszakban készültek, hiszen korábban is sokat modellkedett, sőt fehérneműs fotózásai is voltak. Éva még mindig imádja, ha pózolhat a fényképezőgép előtt, de ezt jelenleg csak hobbinak tekinti. Annyira sok adrenalint ad egyébként egy ilyen fotózás, meg az embernek tök jól esik az önbizalmának, amikor meglátja az elkészült műveket. Az önértékelése azért a helyén van, mert tudja, ő nem kifutóra termett, de műkedvelő fotómodellként talán megállja a helyét. Kell mondani, hogy álljon, de nem sokat kellett neki segíteni, úgyhogy le a kalappal. A göndör szőkeség talajgyakorlatait többször is megcsodálhattuk a kiszavazók alkalmával, de most a műteremben is megmutatja, hogy talajon otthon van. A szexi fehérnemüket bátran vette fel, mert most egy jelentős fogyás után elégedett az alakjával. Többet kéne edzenem, futni szoktam általában, hogyha ilyen edzéstervet csinálok, de egyébként abszolút elégedett vagyok, ilyen rengeteg kilótól megszabadultam, amióta kijöttem a villából. De a tévé egyébként kövérített is, azért azt hozzáteszem, mert mindenki nagyobb a tévében, én úgy gondolom, mint élőben, de egy olyan 4-5 kilótól megszabadultam. Pontos súlyt azonban nem tud mondani, mivel nem méri magát, így csak tippel, úgy 49-50 kilóra. Testét azonban soha nem fogja teljes egészében megmutatni, mert vannak bizonyos határok, amelyeket csak nyomós okból lépne túl, de egy 7 számjegyű összeg már lehetne nyomós ok. Nem fog maradni a fehérnemű, nem fogok nyilvánvalóan levetkőzni, max akkor vetkőznék le, hogyha egy férfi magazin felkérne esetleg fotózásra. Akkor igen? Maximum akkor igen. Éva teljes odaadással figyeli a VV5 eseményeit, és a véleményét sem tartja magában. Most éppen videoblogjának a felvételére tart. Bár most nagyon-nagyon sokan ellene fordultak, és szerintem egy kicsit vissza kéne tényleg fognia magát, és próbálni nem felhúzni magát a dolgokon. A valóvilág.hu oldalon ugyanis rendszeresen kommentálja a villa eseményeit. Elég furcsa ugye nekünk most nézni, mint régi VV4-esek ugye a VV5 szériáját, és engem abszolút érdekel, hiszen ezért is vállaltam el ezt a feladatot, amire felkértek, hogy csináljak videoblogot, illetve írjak blogot a VV5 szereplőiről és játékosairól, és abszolút érdekes, hogy egyes élethelyzetekben hogy viselkednek a mostani villalakók. Elő is fordult már, hogy az életem során, hogy hasonló szedbe vártam a barátomat, és úgy nyitottam neki ajtót. Ilyen csábító szedben Évának alig ha tudna bárki is ellenállni, de a szőkeség nem beszél magánéletéről, még arra a kérdésre sem akar válaszolni, hogy szinglie vagy sem. Azt viszont elárulja, hogy gyakran eljár szórakozni, és ilyenkor ki van téve a pasik nyomulásának. Akik oda jönnek hozzám, és jönnek egy nagyon-nagyon rossz csajózós dumával, azokat így fél perc alatt így lekezelem. Nem szeretem az olyan nyomulós pasikat, akik ilyen sablon szöveggel keresnek meg, vagy sablon szöveggel közelítenek hozzám. Az abszolút nem szimpatikus számomra. Túl rengeteg fellépésen Éva most azt szeretné, ha megváltozna a róla kialakult, egyesekben talán negatív kép. A megújult VV Éva szeretné megmutatni, hogy sokkal több van benne, mint egy hisztérikában, és ígéri, ezt be is fogja bizonyítani.